Vanga film az igazából egy társadalomkritika, ami bemutatja, hogy kis törzs vallása a Vanga hogyan épül be a modern világba. Durva és arcba vágós témával foglalkozunk a film készítése kapcsán. Ez egy áldokumentumfilm, de a történet csupa-csupa valós és reális elemet tartalmaz, a hatalomvágy, a kapcsiság, a számkivetettség, az örök inger, éhség. Ott voltam az elejétől, szóval így a megbeszélések, aztán utána konkrétan így a gyártási folyamatoknak segítettem a szinkron felvételbe, animáltam, maszkoltam, szóval jóformán így minden ilyen folyamatban valamennyi segítettem. Én az animációhoz rajzoltam meg a különböző mozgásoknak a képkockáit, hogy azokat később ugye egymás mellé lehessen rakni, és emellett még a szinkron hangoknak a felvételét is nagyrészt én intéztem. A Vanga sokkal inkább egy alkotási módszertan, mint maga a film. Nekem tényleg az egész folyamat nagyon tetszett. Amivel nyilván problémáim vannak, az a határidők betartása, de hogy én így az egészet szerettem csinálni. Tehát még akkor is, amikor inkább ez a pepecsebb munka volt. A legélvezetesebb meg hát igazából a közös találkozók, amikor leültünk együtt, és átbeszéltük a dolgokat, és együtt ott leteltünk. Tehát ez a közös alkotás, ez a közös tervezgetés, ez volt a legélvezetesebb. Én azt is nagyon szerettem, amikor a közös ötleteket beszéltük meg. Amikor már kész lett. Nekem azt tetszett a legjobban, hogy ma már nagyon sok ilyen felkapott hit van, amit ugyanúgy átvittek a modern világba, és ugyanúgy képviselnek emberek, akik nem tudják a hátterét, és ugyanígy bizniszt csinálnak az egészből. És ez nekem nagyon tetszett, hogy ezzel így szembesültem, mármint, hogy ezt így konkrétan láttam ilyen társadalomkritikaként. És mit tanultál belőle? Nagyon sok türelmet, és sokkal több időt tudok egy helyben ülni most már, ami egyébként így a tanuláshoz is eléggé jó. Nem érdemes megspórolni a tervezést. Szinte egyértelmű, de az, hogy ugye hogy tudok másokkal kommunikálni, meg akkor, amikor mondjuk határidőre kell valamit csinálni, vagy akkor, amikor kevésbé van kedvem hozzá, és még sokszor magamat is megleptem, hogy reagálok bizonyos szituációkra. Borzasztó nagy szabadságot kaptam. Viszont ez nagyon konkrét elképzelésekkel és egyértelmű visszajelzésekkel társult. Azt éreztem, hogy úgy alakítom és fejezem ki a Vanga zenét, ahogy azt szeretném. Hát az, hogy képes vagyok ilyen türelmesen elvégezni ezt a monoton munkát. Hát igazából, hogy tudok animálni most már, és hogy nagyon jó így csapatban dolgozni. Önismeret szempontjából is érdekes volt ez az egész alkotói folyamat. Szerintem ez létfontosság, vagy létszükséglet az, hogy olyan tartalmat lássunk, amit rögtön egyből be tudunk fogadni. Kihívás volt az egész, de hogy pozitív értelemben kihívás. Egyáltalán nem bántam meg, hogy így belevágtam. Örülök, hogy így benne láttam, tanulságos volt. Amikor javítottuk a hibákat, az is nagyon érdekes volt, hogy olyan dolgokat vettek észre mások, ami biztos, hogy nem jutott volna eszembe, de teljesen igaz. Ha az odavezető út rossz, akkor megette az egészet a fene.